Tehát akkor a következő számmal a Petrovics Tamás szeretne kedveskedni az apjának Szentlőrincre. Fogadja sok szeretettel a következő nótát. Aptagade pentru mangi, inex ostar simple umau, canana știga baba me, codolan țiganska mau. Ahaidade pentru mangi, inex ostar simple umau, canana știga baba me, codolan țiganska mau. Dade, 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 andrate nemera. Kamimo, soducam ismuroilo, tajna jabba sometetera, Anna tu te nemera. És akkor Tamás mondja Zabjának. Minden ember életében eljön az a pillanat, amikor rájön a tiszta szív, ritka a nagyvilágban. Csalódni kell, nincs mit tenni, még nem öl meg megerősít. Előbb-utóbb ez az élet mindenkit megtanít. Szerelem, szerelem, kapát tetted az életem, egy röpke pillanat alatt.